Egyszer volt, hol nem volt, a Danubius folyón innen, de nem túl. Élt egy hatalmas úr, kinek neve nem volt más, mint Kölyér úr. Ő volt szerte eljen minden mező, patak és síkság, de meg a föld kincse is, hiszen a király őt bízta meg a kőfejtők felügyeletével. A föld mélyén Kölyér úr szolgái hatalmas köveket bányáztak, ő pedig a kövekből épített káprázatos palotában élt. A palotája akkora volt, hogy szinte Zágrábig és a Száva folyóig terjedt. Számtalan ablak, 3 kapu és hatalmas kertek díszítették a házát. Kölyér úrnak 2 öröme és egyben bánata is vagyon. Ezek nem mások, mint 2 szép leánykája, Tubi és Kevély, kik hiába voltak testvérek, mégis olyanok voltak, mint a tűz és a víz. Kevély igazi hölgy volt, ki édesanyjától nem csak szépségét örökölte, hanem boszorkány erejét is. Az emberek suttogták, revesgették, hogy minden átka valósággá vált. Kevély minden idejét lovaglással mulatta kedvenc kis csikóját, mindenhova magával vitte. Ellenben Tubi természetes bája mellett hétköznapi leányka volt. Ő jobban érezte magát a kőfejtőkkel, mint az apja palotájában. Még csak lova sem volt, egy kis csacsi volt hű társa, kivékkel vizet hordott a dolgozó emberek számára. Kölyér úr elfogadta ezt, de nővére Kevély nem viselhette, hogy húga a pornéppel és egy szamárral tölti minden idejét, kik mind szeretik és tisztelik a bájos leányt. Kevély csak dúlt fut haragjában, de apja miatt ennél nem tehetett semmit. Egy napon történt valami. Kevély épp a rákos patak mentén sétált szeretett kis csikaján, mikor a vízön meglátott egy halászfiút. A fiú csak ült a csónakjában, próbálta a napi betevőt kifogni. Halat vagy rákat, vagy éppen a jó sors elé sodor. A parton szárnyasok kísérték tekintetükkel a fiút, récék, pelikánok és a király egzotikus madarai, penguánok. Kevélynek a fiúra nézni és beleszeretni egy pillanatműve volt. Szívében szikra lobbant, szeme elhomályosult. A halászfiú észrevette Kevélyt, és őt is megcsapta a villám szerelm formájában. Azonnal tudta, hogy a gyönyörű leány lesz életében társa. De jaj! A patak túlpártján ott leselkedt Tubi is, ki titkon már rég szerelmes volt a legénybe. Őrült haragja gerjedt szerelem láttán, mi Kevély és a fiúk között lángolt fel. Sötét felhők gyülekeztek elméje köré, szemei vad villámokat szórtak. Haragjában a benne lévő, de eddig rejtőzködő boszorkányos erő elleni erővel tört ki, és olyan vad vihar keveredett, amelyet a környén még senki sem látott. Az ifjú szerelmes pár egyből menekülőre fogta, belpattantak a csikóra, vágtattak, ahogy bírtak, messze, minél távolabb Tubi haragjától. De az egész hiába való volt. Tubi szemei szikszát szórtak, szája pedig szörnyű átokra nyíllott. Ott, hol a hangon talál, vágjatok kővé, mint az én szívem ebben a pillanatban. Legyen kemény szikla minden, amit valaha is szerettetek. Kevély és a fiú azonnal kövé változott, csak úgy, mint a csikó és a fiú űrtársai, a szárnyasok. De ó, az átok! Tubira is visszaszállt. Kővé vált minden, amihez valaha ért és szeretett. Kölyér úr, a kőfejtők mind-mind egyé váltak a heggyel. Masszív szikladarabokká változtak, az emberek épületeket emeltek belőlük. Még Tubi
Csacsia és Kővédermet és a galamb, itt a fiúnak szánt szerelme zálogául adni, immár örökké vele marad. Ha figyelmesen jártok-keltek, ma is láthatjátok, mire vezetett Tubi átka. Kőér úr teste ma nem más, mint maga az óhely tömör szikladarabjának egy része. Szolgái Kővédermet teste nem máshol, mint az egész országban megtalálhatóak. Mindenhol felhasználták a követ, melyet itt bányáztak, és így lelkük beleköltözött. Minden egyes házba, palotába. És mi a bizonyíték a mese valóságára? Jártunkba keltünkbe, még ma is találkozhatunk a kővé vált kis Csikóval, a halászlegény hű társaival, penguánokkal és pelikánnal, kik már nem a fiút, hanem az egykori palota kertjét őrzik. Legényke még ma is kitartóan keresi a napi fogást, még ha a kőbe is van zárva, lelke örökké kevéjé marad. És a testvérek? Kevé sudáran és büszkén állva szemléli maga körül egykori lakhelyét. Teste és szíve kővé vált, de szerelme a halászfiú iránt nem múlhat. Tubi boszorkányos átka rá is visszaszállt. Sorsa, hogy apja egykori birtokán szemlélje az idő múlását, jobbját az ég felé tartja, mintha csak azt mondaná. Emlékeztesse galamb a békességre és a szeretetre. Itt a vége, hol a vége? Keresse meg, ki erre jár végre.